Hello, hello, sziasztok! Rég találkoztunk már, remélem jól vagytok, én nagyon jól vagyok, hál' Istennek. Van egy régi receptem, olyan másfél-két éve készítettem el a kendermagos palacsintát, én nagyon imádom, nekem a kendermag az egyik kedvenc keto lisztem. Mivel eltelt egy kis idő, és ugye én is tapasztaltabb lettem, tehát csak két dolgot finomítottam a recepten, amit majd meg fogtok remélhetőleg nézni. Szerintem a palacsinta jobb lett, kicsit több is lett belőle, úgyhogy én csak nagyon ajánlani tudom. Amire figyelni kell a kendermagnál, hogy az átlagosnál magasabb a fehérje tartalma, tehát akinek ez fontos, azért azt számolja bele, hogy rendesen van benne fehérje. Remélem tetszeni fog az új változat, nekünk természetesen tetszik. Jók legyetek, nézzük, mit ügyködtem. Hát kérem, kezdjük el a kendermagos palacsintámat, a felújított változatot. Kell hozzá kendermag. Ezt a turmixgép fogja nagyon szépen összedarálni. Próbáltam már kávédarálóval, azon kívül, hogy és össze legyen nagyon zsíros masszává, mert ez a kenderben nagyon olajos, azon kívül nem jó. Kell hozzá 5 darab átlagos méretű tojás, ha lehet ne legyen túl kicsi, de igazából 250 ml, nekem ez most pici tojások, tehát 6 darab van. Tehát maradjunk annyiba, hogy 250 ml tojás kell hozzá. Viszont épp hogy csak teszünk bele egy 2 tojásnyit, mondjuk, jó 3-at, mert úgy tudod a turmixgépen jól összedarálni a kendermagot apróra, hogy épp hogy csak van benne valami kis folyadék. Úgyhogy most ezt szépen megdaráljuk. Na nézzük, mi lett belőle. Igen, nagyon szépen rázumolok, hogy lehessen jobban látni. Nagyon szépen eldarálta a kendermagot. Most mehet bele a maradék tojás. És a mascarpone. Minden összetevőből le lesz írva pontosan, nem szeretnék félrebeszélni. Egy pici só, mint mindenhez. És én, mivel most low carb étkezésen vagyok már többnyire, de ha ketóban lennék is, nekem egy evőkanálnyi méz mindig belefér, ha édességet csinálok. Hogyha több kéne bele, akkor már édesítőre váltok, de ha egy evőkanálig jó vagyok, akkor én mézet használok. Te használj nyugodtan azt, amit te jobban szeretsz. Egy evőkanál méz. Más nem kell bele, ezt most alaposan összekevered, és kész is lesz a tészta. Ez kész is van. Hoppá. Turmixgépből egyszerűen csak kiöntjük a masszánkat. És eddig minden ugyanaz, mint az előző receptem, ami 1-2 éve történt. Amit újítottam benne, hogy több kendermagot tettem bele úgy alapból, ezáltal sűrűbb az állaga a tésztának, és hagyom állni jó sokat, órákat, akár megcsináltad este a tésztát és reggel sütöd, vagy reggel megcsinálod a tésztát és este sütöd. Tehát több órát érdemes vele várni, nem csak 10 percet. Besűrűsödik az egész, és aztán szódavízzel egy picit higítasz rajta, és ebben ugyanolyan finom palacsinta tésztát kapsz, és több 3-4 palacsintával több jön ki. Tehát ezért gondoltam, hogy újítottam egy ilyet próbából, és bevált, úgyhogy most hagyjuk a tésztát pihenni, tényleg több óra nyugodtan ráfér, és megnézzük, milyen lesz később. Hát kérem szépen, eltelt legalább 5 óra. Nézzük, milyen a kis palacsinta tésztám. Szép sűrű. És 120 ml szódavizet öntünk hozzá. Nem többet, nem kevesebbet. Reméljük, nem rontjuk el vele. Elméletileg az arányokat pontosan kiszámoltam már. Jól összekeverjük, és már csak egy van hátra, a sütés. Hát kérem, süssük. Én olvasztott zsír használok, mint anyukám és nagymamám palacsintához. Nem sajnálom alóla, mert ez most nem egy egyszerű palacsinta. Egyet már megsütöttem próbából, hogy legyen, jó forró legyen a teflon sütő. Nagyon szépen sikerült. Süssük a másikat.
Nyugodtan lehet teljes lángon sütni. A végén egy kicsit leveszem takarékra, ilyen ekkora lángon van, hogy a közepe is megsüljön. Kezd már a széle barnulni. Ilyenkor nyugodtan leveszem takarékra, hogy itt a közepe is megsüljön. Szerintem már jó lesz. Nagyon szép. Könnyen meg lehet fordítani, szép, vékony. Ez az én kedvenc palacsintám, a kenderlapos palacsinta. Palacsinták kész lettek. Azt felejtettem el mondani, hogyha nem vagy biztos magadban, akkor a szódavizet a végén, amikor beleöntöd, vagy ne öntsed bele, ha úgy gondolod, hogy ez nem fog neked sikerülni, mert ha kicsit túlöntöd, akkor könnyen törik a tészta. Tehát vagy apránként öntöd bele, vagy nem öntesz bele. Ha többet öntesz bele, akkor már bizony törik egy kicsit. Így néz ki a tészta, szép, vékony, 10 darab palacsinta jött ki belőle. Ha nem sütöd meg eléggé, akkor nehéz megfordítani, tehát azért ilyen szép sült. Úgyhogy ennyit szerettem volna még mondani, és most már csak egy dolog van hátra. Házi készítésű lekvárom van, abszolút csak a gyümölcs, eper és szeder van benne, semmilyen ízesítés nincs benne, és lekváros palacsintákat fogunk enni. Most csak ezt kivárom, nem fogunk túrosat, meg ilyen kakaóporosat. A lekvárost én tudom, hogy nem tekercselni kell, hanem hajt ilyen háromszögbe, de mi most ebben nem foglalkozunk, úgyhogy én tekercselem. Hát kérem, így néz ki a kendermagos palacsintám. Kóstoljunk bele. Jó étvágyat!